A vörös áfonya egyike az Észak-Amerikában őshonos néhány gyümölcsnek. Az európai hódítás előtt az őslakók élelemként és gyógyszerként fogyasztották. A vörös áfonya bokrok kiválóan alkalmazkodnak a mostoha időjáráshoz, és szeretik a tápanyagban szegény, savanyú talajokat. Az észak-amerikai vörös áfonya szeptember végén érik be. Betakarításakor a gazdálkodók elárasztják földjeiket, hogy a víz felszínéről könnyen összegyűjthessék a termést. Egy speciális cséplőgép hatására a víz örvényleni kezd, az áfonya pedig leválik a száráról. A cséplőgépet egy számítógéppel vezérelt mozgatható hídra rögzítik, és módszeresen végigpásztázzák vele az egész földdarabot. A cséplőgép egyszerre 7 méter széles sávon dolgozik. A munkások az elárasztott terület egyik szélére húzzák az úszó áfonya szemeket, és szivattyú segítségével pótkocsira rakják őket. Útközben a szállítmány többször is átöblítik, hogy eltávolítsák belőle az ágakat és a leveleket. A gyárban kiürítik a pótkocsit. Az áfonya egy csatornába, majd egy szállítószalagra kerül. A tisztító részlegben kefék és vízsugár segítségével eltávolítják a megmaradt leveleket és ágakat. Utána hatalmas tartályokba öntik és több hónapra lefagyasztják a termést. Vörös áfonya szörp készítésekor a fagyasztott áfonyát forró vízben kiolvasztják, majd héjastúl és magustúl pépet készítenek belőle. Speciális enzimek hozzáadásával felbontják a pektin molekulákat, hogy a pép kevésbé ragadós, ezáltal könnyebben sajtolható legyen. A sajtolóba egyszerre 8 tonna pépet raknak. A pépet háromszor vagy négyszer préselik, hogy a lehető legtöbb folyadék jöjjön ki belőle. A szörp ezután egy bonyolult szűrőrendszeren halad keresztül. A 216 szűrő minden 1 mikronnál, azaz a milliméter ezred részénél nagyobb növényi részecskét eltávolít. A vizet addig párologtatják, amíg a szörp 10-szeresére sűrűsödik. Azokat a szemeket, amelyekből nem szörp készül, nagyság szerint osztályozzák. A túl kicsi szemek egy hatalmas szita lyukain keresztül kipotyognak. A többi az osztályozó asztalra kerül, ahol a munkások eltávolítják a szabványon kívüli szemeket. Ezután egy elektronikus szabályozó berendezés a színük szerint vizsgálja meg az áfonya szemeket, a selejtet pedig egyszerűen lefújja a futószalagról. A maradék a csomagolóba kerül, vagy szárítás végett a szalagon marad. Az aszalásra szánt áfonya szemeket automatikusan kimagozzák, félbevágják és sajtolják, majd cukros oldatban átitatják, hogy édesebbek legyenek. A futószalag oldalirányú mozgatásának köszönhetően a szemek vékony rétegben helyezkednek el, így könnyen száradnak. Egy meleg levegővel szárító berendezés 80 fokra hevíti a bogyókat. 3 óra múlva így néznek ki. Az áfonya tea kortyolgatása közben gondoljunk arra, hogy a vörös áfonyában kálium, valamint A és C vitamin is található. Tehát nem csak ízletes, hanem egészséges is.